Szia babám, menjél nyugodtan. Menjél. Aha. Jajjajjajjajjajjajjaj. Oké. Ez itt a Margit sziget. Az én fenem, ha? Ez ami van még jobb, mint a miénk. Menő egy hely, na nyomjad neki. Forgalom van. Forgalom van. Kis ember. Van dudánk is, nézd csak. Ne dudálj most, mert félreértik. Nincs. Nincsen dudánk? Milyen? Na majd dudálok én. Beatboxból. Vigyázz! Vigyázz! Nézd csak. Ez egy tök jó hely, megálljunk megnézni, hogy mi lesz. Nézd csak, ott lehet venni üdítőt. Beparkolunk az üdítőshöz. Yes, soon, Pepi. Ráfarolunk. Üdítő time.